szépen lobog a szép zászló, az azt jelenti, hogy egy egészen... Ha ház megvan mind, akkor már egyszerű a történet. I'm OG, y'all new to the game. Fejem, sziasztok! Olyan nap, olyan videó, kellemes reggel, kellemes tévét, kellemes délután, nem tudom mikor néztek, nem is ez a lényeg. A lényeget már tudjátok, úgyhogy nem mondom el. Olyan nap, olyan videó, kijöttem, elméletileg 11-12 fok kéne legyen, de nézzétek meg milyen szépen lobog a szép zászló. Ez azt jelenti, hogy egy egészen vékony petű szelecske fúj, és bebe fúj a tököm alá is. Azért van a fejemen kamera, mert rég volt már ilyen videó, és úgy döntöttem, hogy újra csinálom, hogy kell egy hidraulikus féket megtölteni, mondjuk ez csak a magurákra vonatkozik, és inni, nem állsz meg, megállsz, nem állsz meg, megállsz, nem áll meg, na most már megáll, hogy ne, szóval úgy érzem, hogy levegős a fék. Azt honnan tudod? Onnan tudod? Remélem látszik. Van egy ennyi holt játéka, tehát húzod a fékkart, ennyit mozog, és hátul a fékpofa ugye nem mozog. Ennyit húzom a fékkart, tehát egy ekkora üres játéka van a fékkarnak. Húzom azt, de az ott nem mozog. Szóval innen tudod, hogy a féked levegős. És akkor mi kell hozzá, hogy megtöltsünk egy ilyen féket? Bekapcsolom közben a felkamerát is, meglátjuk majd melyik képet fogom használni. Oké, elindult, ezt ide leteszem. De hát, ennyi. Szükség van hozzá, én már nem olajjal töltöm ezeket a fékeket, és nem is vízzel, azért mert a víznek nincs kenése. Itt egy fagyálló és desztillált víz keveréke található. Szükségünk lesz egy 3-as imbuszra, két állatpatikából beszerzett fecskendőre, két ilyen perfúziós lagra, illetve két ilyen régi magura csavarra. Amúgy ilyen bleeding kitet lehet szerelni egybe is, de több 10 euró. Én ezt úgy oldottam meg, hogy ugye az évek során egy pár féket nekem sikerült már széttörni, letörni, azokból kimütöttem a csavarokat, és ezeket használom a fék töltéséhez. Illetve még kell egy ilyen 4-es Torx is, ugye az a Torx az, ez a csillagcsavar, de hát nem hexagon, hanem még több oldalú. Fú, de hideg szél fúj, baszki! Szóval felhúzunk egy kis anyagot az egyik fecskendőnkbe, felhúzunk egy kis anyagot a másik fecskendőnkbe. Fuck, inni. És bezárom az üveget. Gyerekek, a fagyállóba véletlenül is igyatok bele. Csak úgy ezt ajánlom. Azzal kezdjük, hogy itt fent a fékkart megengedjük, ha tudjuk. És az egyik fecskendőt az egyik fecskendőt azt ide bekötjük. Hinni. Mikor ez megvan, akkor
finoman ráhúzzuk, ugye, hogy légmentes legyen a cucc. Ha ez megvan, akkor ide jövünk hátra az alsó munkahengerhez. A porvédő nem akar lejönni. Na úgy lejött valahogy, közben elvertem ezt is. Remélem, hogy ez itt megáll. Úgyni. Szóval levesszük ezt a csavart is. Megnézzük, még fontos, hogyha régebbi a féket, visszanyomod a munkahengereket a helyre, és nagyon fontos, hogy a spanoló csavart ütközésig kitekered, mielőtt kezdeni töltöd a féket. Szóval, miután ez megvan, ugye alul is kinyitjuk a munkahengert, ígyni, és természetesen ide is felcsatlakoztatjuk. Mikor becsavartad kézből, akkor egy picit meghúzod, hogy legyen légmentes a történet. És hogyha ez megvan mind, akkor már egyszerű a történet, alulról feltolod, fentről letolod, ígyni, alulról feltolod, tehát jól átpompálod a fecskendőket, addig, amíg nem jön bubi se alul, se felől. Ha van kedved, akár picit itt a fékkart is meghúzogathatod. És én eddig örökké az alsót vettem le, és a felsőt hagytam, de most láttam egy videót, és most megpróbáljuk fordítva, úgy, hogy a felsőt veszem le, így. Hopp. Jó. És ugye mivel, hogy a levegő felfele jobban kijön, ezért vettem először a felső fékkarnál le a cuccost, és egy picit itt látszik is, hogy kifolyik. Kicsit még rápompálunk, tehát nyomunk a fecskendőn. Miután ez megvan, szépen itt felül bezárjuk. Remélem, hogy látszik. Elzárjuk felől a fékkart, úgy. Miután azt ott fent elzártad, az alsó munkahengerről is levesszük a slagot. Ígyni. Hát a taknyom az elfolyt. Egy picit. Ígyni. Most már nem maradt más hátra, mint ezt is elzárni. És hogyha ezt elzártad, elméletileg van egy légmentes féked. Meg is nézzük, nézed, akármilyen picit is már húzom, és mozog a fék, tehát nem mutatom ebbe a kamerába is. 9 perc, egy jó 9 perc alatt meg lehet tölteni ezt a cuccost, és mutatom itt is, hogy most már nincs az a holtjáték, illetve akármilyen picit is húzok, hátul mozog a cuccos, és akkor nem pazarlunk, ha nem marad hátra más. Mint amit felhúztunk és megmaradt, azt én így a féket általában havonta szoktam légteleníteni, ezt közben megállítom. De mondom, azt akkor érzed, hogyha
húzod a féket, tehát kispanolod a féket, és ha van ilyen holt játéka, akkor az azt jelenti, hogy levegős. Tehát azt jelenti, hogy van levegő benne, és akkor megéri ki levegőtleníteni. Amúgy ennyi az egész. Nem olyan nagy dolog, inkább azért nehéz, mert nincs mindenkinek hozzá szerszáma. Na, megyek gyorsan, berakok mindent az autóba, és akkor jövünk vissza egy rövid jó kis bringázással. Ha már megtöltöttük a féket, nézzük meg, hogy hogy sikerült. Pár tesztugrás. Rákerül sajnos egy ilyen fagyálós víz, pár csepp a felnire, és sikerült elkennem. Nagyon figyeltek oda, hogy fékfelületre semmiféle féktöltő likid ne kerüljön rá, mert mivel hogy kenése van, csúszni fog utána a fék. De most ezt megpróbálom megorvosolni úgy, hogy picit megvizezem a felnit. Na de ennyi lett volna már ez a szerelős javítós vlog. Remélem, hogy tetszett. Ha tetszett, tudod dolgozni, nyomj egy nagy lájkot, iratkozz fel a csatornámra, kapcsolatban a kis hangot, nem adja semmiféle feltöltésről. Ha még szeretnétek ilyen javítós cuccosokat, akkor írjátok meg, hogy mit szeretnétek látni, hogy mit, hogy kell csinálni triál bringával. Nem tudok a teleszkopokhoz hozzászólni, nem tudok teleszkopot tölteni, nem tudok teleszkopot légtelenítani, nem tudok semmiféle teleszkopot vagy rugóstagot szervizelni. Csak a triálbringákhoz értek, hogyha van valami kérdésetek a triálbringa javításában, szívesen segítek. Addig is, a mai napig, amelyik az ment ide, én Orbán Gabi voltam. Piii!